Ezt a tökös tortát készítettem el Halloween estéjére, aminek az alapja egy kuglóf volt. Mindent kimértem, és az összes alapanyagot a kakaó és a tojás fehérje kivételével egy tálba alaposan összekevertem. A végén felvertem a tojás fehérjét, és hozzákevertem az egész masszához, majd amikor már majdnem az egész massza belekerült a formába, akkor beletettem a kakaót is ebbe a kis kevés alapanyagba. Összekevertem, és bement sülni a többi közé. Amíg sült és hűlt, addig elkészítettem a ganást, illetve a főzött csoki pudingot. Ennek majd receptjét megmutatom később, ez elég hosszú lett volna, illetve fondanttal borítottam, és ilyen lett a végeredmény. Remélem tetszik nektek is.